Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. A BCN etetőanyag fejlesztését 2023 tavaszán kezdtem el. Az ötletet az adta, hogy a BCN Plus Boilie, ahogy azt már ti is tapasztalhattátok, kiemelkedően jól működik vadvizeken, többek között az Eresdén is. Nekem pedig nagy vágyam volt, hogy nem csak boilival, hanem metód technikával is fogjak a Ráckevei Soroksári Dunaágból 20 kg feletti pontyokat. Ezért kézenfekvő volt, hogy a BCN Plus Boilie mixét kell alapul vennem, és az alapján elkészítenem egy etetőanyagot. De mindenek előtt a tavalyi év, azaz 2023 tavaszán kilátogattam az Eresdé partjára, fogtam egy krását, ledaráltam a BCN Plus Boilie-t, hozzáadtam egy kis darált pelletet, hogy jobban tapadjam, és kipróbáltam, hogy egyáltalán működik-e az, amit kigondoltam. Körülbelül 5 perce dobhattam be ezt a botot. Nagyon gyorsan megérkezett ez a hal, de a hidegfront az ilyenkor mindig eszik az Eresdén a ponty. Tökéletes alsó akadás. Sokan azt gondolják, hogy kora tavasszal szép időbe kell kijönni, és akkor lehet jó halakat fogni, mert nekünk akkor kellemes. De a nagypontyhorgászatnál ez nem így van. Akkor kell jönni, amikor nagyon rossz idő van, hidegfronti hatás, és akkor szinte garantált a siker, mint ahogy az most is látszik. Csöpög az eső, és érezhetően hűlt az időjárás, de ilyenkor szoktak enni az igazán szép halak, az igazán szép, nagy eresdés pontyok. Nagyon jó erőben van, most már küzdök vele egy ideje, eddig alig bírtam magam felé húzni, most végre sikerül.
próba jól sikerült, ezen a rövid pecán bebizonyosodott számomra, hogy a BCN etetőanyag is a pontyok kedvence lesz, már csak létre kellett hoznom belőle egy tökéletes metódmixet. A következő nagyobb tesztre 2023 őszén a Pilismaróti öbölben került sor. Erről láthatatok is már egy filmet, sok szép 10 kg feletti ponttyal, illetve egy gyönyörűséges 20 kg feletti példánnyal is. 2024 tavaszára már majdnem kialakult a kész etetőanyag, ekkor kilátogattam újból az RSD-re 2 napra, hogy véglegesítsem a BCN mixét. A BCN plusz etetőanyaggal már az utolsó simításokat végezzük. Jól látható, hogy van nálam 1-es, 2-es, 3-as és 4-es számú verzió. Igazából itt semmi különbség nincs szinte az etetőanyagok között, csak magát a tapadást állítom most már be. Maga a mix az teljesen összeállt, látszódott már a Pilismaróti pecán is, hogy mennyire eredményes, illetve itt az RSD-n is már szép halakat sikerült vele fognom, meg remélem, hogy majd a mostani pecán is sikerül. Úgyhogy most elsőként a mai napon bekeverem az 1-es, 2-es verziót, és megnézem, hogy melyik tapad jobban, és melyik oldódik jobban. Fontos. Ez az igazi RSD-s időjárás. Hatalmas szél és hideg front. Ilyenkor jönnek az igazán nagy pontyok. Remélem, hogy ez is az lesz. Súlyából ítélve nem szeretek sanszolgatni, de én ezt legalább 20 kilós halnak érzem. Sikerült megfordítani. Már itt van a stég előtt. A 16-os BCN plusz boilival sikerült fogni. Érdekes az akadás, felső szájas. Picike 7-es horog. Hatalmas hal szájába. Ezt nézzétek meg, mekkora ponty. Az első 20 kg felettim, féderbottal, innen az RSD-ből. És milyen ponty, gyönyörű, hosszúkás, igazi RSD-re jellemző formájú, bitangerős ponty.
hatással jelentkezett ez a hal. Folyamatosan visszajelző. Jól megismerhető ez a hal. Ott középen elhagyott pár pikkeit magáról, és szépen begyógyult. Ez egyedivé tette. Először rakok egy kis etetőanyagot a kosárba, aztán jön a horog, utána megint egy picike etetőanyag, aztán ez a picike ólom, ezt ide helyezem föntre valahova, hogy dobás közben ne kóvályogjon és ne ráncsa ki a horgot a kosárból, aztán az etetőanyag, és jöhet a kosár összenyomása, és mehet is be. Kora reggeli kapás. Ezeket nagyon szeretem, mert sokszor jó halat sejtetnek. Ez is nagyon szépen beleáll a botba. Mindenképpen 10 feletti lesz legalább. Már itt van a stég előtt. Picike horog a nagy pontyszájba, milyen mélyen akadt, ezért fontos a jól összeállított végszerelék. Az is jól látszódik itt a boilin, hogy a keszegek már megfarigcsálták, mikor jött ez a hal. Ez meg azért érdekes, mert hát nem mindegy, hogy milyen alapanyagokból van összerakva a boili. Biztos, hogy a metódkaját azt már szétrugták, és már rég nem volt metódkaja szinte, csak valami kevés belőle, meg ez a boili, ami hát ilyen oválisra lett faragva, de a nagy pontyot azt megvárta. Kis picike horog. 17 kg-os reggeli gyönyörűség. Következő alkalommal ezen a nyáron, azaz 2024 nyarán már a boltban kapható zacskós verziót vittem ki magammal, 2 nappalt és 2 éjszakát töltöttem el az RSD partján, az eredmény nem is maradt el. Kiért ide a stég elé, már itt fordul. Elég szép nagy foltot látok itt a víz alatt. Az éjszaka lovagja,
gyönyörű jó húsba lévő töves. Látszik, hogy ő még nem ívott le, pedig már lassan június közepén járunk. Körülbelül másfél órát kellett várni az előző hal után, és jött ez a kapás. Szép nyurga formájú töves, jó erőben volt. Itt a stég előtt ment vagy 15 kört körülbelül. Egész jól beleállt a súlyával. A hidegfront közepén tartunk, kicsit szemerkél is az eső, és a reggeli órák azok az Eresdén mindig szoktak halat adni. Ez most sincs másként, bár ugye éjszaka is jött. Most egész szépen eszik, úgy néz ki, mint nemrég megtudtam, itt a stég mellett vannak hát egy régi hajónak a maradványai. Egy uszályról van szó, tehát elég nagy maradványok. Úgyhogy kicsit óvatosan kell majd fárasztani, nehogy elvágják ezek a bennmaradt vasak a zsinort, illetve az azokon megtelepedett kagylók. Másodszor jöttem ki erre a helyre, előzőleg egy éjszakát pecáztam, és hát összesen 4 kapásom volt. Most újra egy hidegfront alkalmával vagyok itt, szerintem egy órája sincs benne szerelék, és meg is jött az első hal. Eléggé elment jobbra itt a stég előtt. Mellettem horgásznak, remélem, hogy vissza tudom húzni a damilok alatt. Az Eresdére jellemző gyönyörű nyurgapont jött. Hajnali 2:30-kor jött az első éjszakai hal. Hoppá, itt a part szélébe megélénkült egy kicsit. Egy újabb nyúrga, itt a sötétség leple alatt. De szép komótos kapás. De jó ereje van. Jó eséllyel még 15 kg felett is lesz talán. De szép hal.
És megvan! Elraktam a halat a vízbe, mérlegelőbe, mert hát ez jócskán 20 feletti. Nem sokára jönnek majd a halőrök, és akkor kiderül a hiteles súly. 16-os bojli volt ezúttal is a csali, viszont egy ilyen stopper segítségével kicsit messzebb raktam a horoktól, pontosan azért, mert nappali órákban sokkal aktívabb a keszeg, és így, hogy kb. 2 centire kerül a horoktól, így már nehezen veszi föl a horgot. Nagy valószínűséggel a kajába leszik, meg kitúrja belőle a csalit, valamennyi illatfelhő marad az etetőanyagból, és arra jön oda a nagy ponty, de viszont így legalább nem tudja felvenni a bojlit, és meg tudja várni ezeket a gyönyörű halakat. Mint hogy ez az előbb is látszódott, horog, hogy ez tökéletes még. Töltésnél, ennél a hosszú előkés szereléknél sok mindenre kell figyelni. Hát először is, ugye én nagyon szeretem ezeket a hosszú befordítókat, az is viszonylag nehezen fér már bele. Így rakok ilyenkor egy kicsi kaját, aztán belerakom az olmot, hogy véletlen se bogózódjon össze, megint minimális kaja, és akkor visszarakom kicsit az előkét, mert ez dobás közben bogózódhat össze. Bonyolultnak tűnik, de hát hogyha nagy halat szeretnék fogni, akkor én hosszú előkével szeretek pecázni itt az eresdén. Az a tapasztalatom, hogy így sokkal többet fogok, és mikor be van töltve a kosár, így biztosan nem fog már bogózódni dobás közben. Mikor rászív az előkére, a nagy iszap miatt ez bele fog ülni az iszapba, és mikor rászív a kajakupacra, illetve a csalira, amit kiérez az iszap alól, akkor ez a hosszú előke szépen fel fog jönni, és be tudja szívni normálisan, egész mélyen, és ezért vannak ezek a nagyon mély akadások, amit az előbb is láthattatok a hal szájába. Álomhal az eresdéből. Ezt a pontyot nézzétek, mennyire szép. Csodálatos sárga színezete van. Gyönyörű töves. Metóddal 20, hát majd mindjárt kiderül, most mérjük vissza mérleg előtt, de 23 kg körül lett.